Sok mindent hallhattál már a cigánytelepekről. Tőlünk, ott élőktől még semmit. Ezen most változtatni fogunk. Nálunk a telepen. Ez a Bagás podcastje, ahol szegregátumban élő vagy onnan származó roma emberek mesélik el a történeteiket. Mert a változás ott kezdődik, ahol hangot kap a valóság. A mai beszélgető partnereink Horváth Zoltán és Kanalas Tibor, akik már elég régóta ismerik egymást. Horváth Zoltán Zsámbokon nőtt fel, és egy házasság után költözött Bagra, ott nevelte fel gyerekeit. A Bagáshoz közvetlen nem kapcsolódik, a gyerekein keresztül viszont követi a munkásságot, ezáltal ismeri az Egyesületet, és most nagyon szívesen megosztja velünk az ő történeteit. És Kanalas Tibor, aki mindig is Bagon élt, ő is ott nevelte családját, ott házasodott meg, és ő a Bagáshoz mentoráltként kapcsolódott eleinte, most pedig felnőtt csoporttagjaként képviseli az ottani roma közösséget. Az első adásunkban már felesége megosztotta gondolatait, és most Tibor szeretné itt a hallgatókkal megosztani az ő saját tapasztalatait. Sziasztok! Sziasztok, és nagyon sok szeretettel köszöntünk titeket is, és a mai nap is még az oktatás témájáról fogunk beszélni, és a Tündi azt azért elhallgatta, hogy a Zoli az édesapja Tündinek, tehát egész közelről azért ismeri a Bagásnak a munkáját, és hát azért mindig azzal szoktuk kezdeni egy pici visszaemlékezéssel, és tőletek is azt kérnénk, hogy meséljetek nekünk arról, amikor ti jártatok általános iskolába, milyen tapasztalataitok voltak tanárokkal, osztálytársakkal. Nyugodtan bármelyikőtök elkezdheti, és utána meg beszélgetünk erről a témáról. Hát mi ugye arról, mi cigánytelepen laktunk kint, még az a 70-es évek előtt volt. A nővérem ugye az általános iskolába járt, nem jártunk óvodába, mert nem voltunk óvodások sajnos. Most már hiányzik azért, hogy járnak a gyerekek óvodába, hogy milyen szép, meg jó, főleg nekem is, hogy az unokáim, amit tanulnak ott. És akkor az ugye, hát a cigánytelepen általában villany, semmi nem volt. Hanem egy kis házba voltunk 5-6-an. Egy kis szobáról beszélünk, ami nádtetős volt, ugye a cigánytelep. És akkor kezdődött az egész, ugye, hát a nővérem, amikor elment, úgy jártunk suliba, hogy még az volt a szerencse, mikor én kezdtem az elsőt, hogy ő délutánra ment, egy hétig délutánosok volt, én meg egy hétig délelőttös. És akkor volt olyan dolog, hogy egy cipőt hordtunk ketten. Hát ő hazajött iskolából, levetette a cipőt, akkor mentem én. És ez így mindig hetente változott. Nekem nagyon jó tapasztalatom az iskolával kapcsolatosan. Közel lakott a cigánytelephez egy tanárnő, nagy jó énekes volt a fia. A többihez azért fölkaroltak, csak nekem annyi volt rossz az egész, hogy mire én elmentem iskolába, már tudtam írni, olvasni, számolni. Mert a leckéket mindig én csináltam meg otthon a nővéremnek. Tehát azért volt jó az iskola, ott fölkaroltak a tanárok. Aha. Az, hogy nagy szegénység volt most visszanézve, hogy a szüleim tehettek róla, vagy nem, az a rendszer sajnos olyan volt. A szüleidnek milyen iskolai végzettsége volt? A faternak volt 3 ellemie, hát anyámnak vagy 4. Hát annyi, hogy tudnak írni, olvasni. Mind a 2 tudott írni, olvasni, azon kívül meg nem. És azért mondom, hogy az általános iskolával a tanárok nagyon fölkaroltak. Nem tudom, hogy mi lett az évből, ugye én egész 4-ig azért 4,8-5-ös tanuló voltam. Egész 4-ig. Akkor már egy kicsit felnőtt az ember, jöttek barátok, átkerültem 5-be. Nem azért buktam meg 5-öt, mert buktam egyet 5-be, nem azért buktam meg, mert nem tudtam. A csavargás miatt. Hát nem jártam, vagy 2 hetet iskolába, többi az csavargás volt. Utána volt faterén, tehát apámnak volt egy nagyon jó barátja, pont azóta
testnevelő tanárunk, egy Krész Sándor nevezetű emberke. Fater rábízta, üssed nyugodtan. Hát volt, mikor kaptam tőle kokit, meg stb. És akkor elterveztem ugyanazt, hogy én már csak azért is ki fogom járni az iskolát. És ez a tanár, tényleg nagyon jó volt apám, nagyon jó barátságban voltak, és hallgattam rá. És azt mondom, hogy jó volt. Annyira, hogy ő, mikor kapott az ember egy pofont, vagy egy nyakast, vagy kokit adott, akkor fájt, mint gyerek. De most felnőtt ésszel meg azt mondom, hogy igenis jó tette. Azért milyen jó lenne, hogyha lennének más eszközök is legalább manapság arra, hogy ne egy pofon vagy egy koki kelljen ahhoz, hogy egy gyerek bent maradjon az iskolában, és úgy döntsön, hogy folytatni fogja a tanulmányait. Igen, csak ugye abban a rendszerben még a 70-es években úgy, hogy pszichológia, meg amikről lettek volna ilyen, akik tényleg fölemelték volna a cigányságot, hogy láttak volna benne valami kis fantáziát a gyerekekbe, senki. Tehát egyszerűen maga szárnyára. Maga a szülők is ugye, azt lehet mondani, hogy írástudatlanok, nagyon sokan az voltak, meg az akkor is cigányság, cigány vagy kész, tehát, és onnat nincs tovább. Ezeket miből érezted? A megkülönböztetésből általában. Mert ugye, amikor én is bementem még elsőtől negyedikig, leghátsó pad. Tehát mindig a hátsó pad. És onnattól, tehát amit egy magyar gyerek megtehetett, azt a cigánynak, ha jártunk is testnevelés órára, jó, hogy lehet, hogy a ruha miatt, vagy cipő miatt, vagy valami, hát vagy mondtam az előbb is, hogy nem ilyen ruhát. Jó, volt egy ilyen napközis tanárunk, a Hesszernő, az általában annyit mindig kiharcolt legalább, hogy ruhánk legyen. Annyit azért mindig harcoltak, adtak hozzá, meg nem tudom, Zsámbakon az volt, hogy a TS patronálta általában cigánysággal a kiemelkedő gyerekeket. Amikor már a 7. osztályba jártam, és befogadtak lényegében a magyar testnevelő tanárunk, tehát az osztályfőnökünk mindig lány mellé ütetett. Mindig lányok mellé ütetett, tudta, hogy nem bántam a lányokat, azok meg, amikor nem figyeltem órán, akkor vagy nyakas, vagy vonalzó, puf. A lány osztálytársaid? Igen, és ez mind a lányok. Ugye jó fociztam, jó kéziztem, mind a kettő jó voltam sportban, és akkor 7-ben eldöntöttem azt, ugye, hogy szakmát kellett választani. Hát Fater elég jó traktoros volt, értett a gépekhez, hát mondom, nekem is az a jó, nagyon szerettem szerelni mai napig, és így kerültem én el. Csak az volt a sajnos, hogy mikor én jelentkeztem szakmunkás képzőiskolába, a szüleim nem tudtak róla. Elvégeztem a 8-at, jó volt ballagásom, az ami nagy dolog volt, ugye, hogy én szerződést kötöttem mindjárt a TS-szel. Mivel a mezőgazdasági iskolába jelentkeztem, a TS mindjárt patronált. És ott volt mindjárt ösztöndíjam, de amikor elmentem tovább tanulálni, és akkor hazamentem egy hét után, ugye hát kollégiumba jártam, anyámot elvert apám, hol a gyerek? Tehát azért mondom, hogy akkor így visszanézve, így felnőtt fejjel, nem tudom, sokkal másabb lehetett volna. Sipi, vagy Tibor, nálad neked mi a történeted, hogyha így... Kezdem az elejéről? Kezdjél te is az elejéről, és utána tudunk beszélgetni. Nekem vannak emlékeim még az első osztályos gyerekként. Vannak bizonyos jelenetek, vagy történetek, vagy nem tudom, emlékek, mindegy. Arra emlékszem, hogy még tanították csak mondom, hogy én voltam a legjobb tanuló szinte elsőbe, csak hogy kezdtem, csak arra vagyok kíváncsi, hogy a végén majd van-e hozzáfűzni valód. Arra emlékszem, hogy tanították a betűket, felemeltek hirtelen egy betűt, és aki kitalálta, az megnyerte, szóval oda kellett, hogy adják, és én gyűjtöttem össze mindig ilyen túlbuzgó, nagyon okos voltam még elsőbe. Marosvölgyi Terézia volt az osztálytársunk, nagyon szeretett, tényleg ott a legjobb gyerek voltam, nyugodt voltam, csendes, okos, és tényleg ő
ő segített is, úgy azt kaptam meg, amit megérdemeltem. Ugye elsőben ezek az emlékek megmaradtak, a másodikban már kimondom azt, hogy kommunista volt a Lincoln, osztályfőnökünk volt, az már nem volt cigánypárti, az már félretett minket, úgy egyedül voltam cigány, bocsánat, akkor még ott így van. Elsőben vegyes volt, igen, a csoportunk, ott lemorzsolódott az összes cigány, én egyedül voltam másodikba, egyedül mentem másodikba, így van, többiek eltűntek, lementek. Másodikba, ami megmaradt bennem még, tisztán tényleg emlékszem, a szorzótábla. Nem hibáztam egyet se, kaptam egy 2-est. Akkor egy kisgyerekként, egy másodikos gyerek, nem voltam olyan bátor, hogy megkérdeztem, hogy ez miért van. Én erre tisztán emlékszem, hogy nem hibáztam, egy 2-est kaptam, ellentétben a Bag egyik gazdagabb gyerekének, aki felelt ugyanúgy ugye szorzót, kérdezte, és 2 hibázott, talán nem is emlékszem mennyit, ő kapott egy 4-est, 2 hibával. Aztán elkezdett sírni, nem nevezem meg, elkezdett sírni, és oda ment a tanár osztályfőnökünk, hogy mi a probléma. Elmondta, hogy nem mehet haza egy 4-essel, és jó, akkor kijavítom neked egy 5-ösre, jó lesz? Jó, persze, hogy jó. Na, így mentek. A lényeg az, hogy nekem az emlékeim, amik úgy megmaradtak, orosz például, igen, utána már mentem harmadikba, akkor már volt orosz, ha jól emlékszem, harmadikba, ott is perfektül beszéltem oroszul, perfektül írtam oroszul, és 3-osnál többet nem kaptam soha. Magyarul a többi gyerek, ugye nyilván a gazdagabb gyerekek, amit megérdemeltek, nem azt kapták, jobbat kaptak. Én, amit megérdemeltem volna, lejjebb vittek. Én úgy gondolom most, hogy akkori rendszerben szerintem most már, hogy én emlékszem, hogy a cigányságot, a cigány gyerekeket így, mintha víz alá lenyomnak, hajonfogva megfognak, és így tartanak víz alatt minket. Legalábbis akkor ez így történhetett valószínűleg. Akkor még nem tűnt föl nekünk, hogy mi ezzel nem foglalkoztunk, így gyerekek voltunk. Na, amikor még bekerültem a suliba, és akkor... ezzel nem foglalkozott senki, ezzel a megkülönböztetéssel? Szüleid, osztálytársak? Nem, szerintem nem. Akkori időben szerintem nem volt jogunk úgy megszólalni, ugye kommunista rendszer volt, akkor Magyar Népköztársaság volt, igaz? Igaz. Igaz. Na, akkor nekünk gyakorlatilag nem volt jogunk, vagy szavazati jogunk, vagy nem szólalhattunk meg úgymond, ahogy szívünk joga lett volna ugye megszólalni, de nem volt senki úgy, mint ti most itt vagytok, és tényleg segítenek, hogy van jogunk dolgokhoz, azt fel is merünk lépni, de akkor nem. Ami még nagyon furcsa volt nekem akkor, hogy mi általános iskolában nagyba jártunk, hogy miért van külön egy másik kis házikó, oda ment az összes kis cigánygyerek, hogy ott volt. És amikor nekünk szünet volt, nekik akkor nem volt szünet. Amikor mi bementünk, akkor ők jöttek ki szünetre. És ezt valahogy nem értettem akkor, most már így értem. Ez is furcsa volt. És mitől függött, hogy ki melyikbe jár? Mert hogy te akkor ezek szerint nem a cigányosztályba jártál. Nem, én általánosban mentem végig. És ez mitől függött, hogy... Nem tudom, gondolom a melyikbe származás, jár? bőrszín, gondolom. Tudástól? Nem. Inkább a származás, bőrszín. Én úgy gondolom. Na jó, de te akkor ez alapján a normál, tehát hogy erre tudtatok-e bármit, hogy kikerül melyik osztályba? Kikerül a kisegítőbe, és kikerül a normál osztályba. Nem tudtunk akkor semmit, vagy akkor én nem. Aha. De ez is érdekes, hogy szerintetek nem volt okos gyerek rajtam kívül a telepen, aki ott maradt volna általánosba? Csak harmadikig fel tudtak menni max, és utána átkerültek a kisegítősökhöz? Szóval ez így működött ott, de nem tudom. Elkezdték nyilván az általánosba gyerekek, így van, de első, második, harmadik osztályosként már áttették őket kisegítőbe. Ezek maradtak meg benne ugye az iskolás emlékekbe, úgyhogy nem volt igazságos, én azt mondom neked akkori időbe. 8. osztály elvégzése után merre vitt az élettiteket? Apu, te mondtad, hogy elkezdtél egy középiskolát. Én elmentem szakmunkás képzőbe. TS patronált. Amit már akkor észrevett az ember, például Örkényre, amikor bekerültem szakmunkás képzőbe, voltak, hogy ösztöndíjat kaptunk.
És akkor mondták, sorolták, hogy a 2-es kap 300 forintot, a közepes tanulmányi eredményi kap 600 forintot, én tudom, 4-es kapott 800 forintot, és akkor kapott 1500-at a kitűnő tanuló. És amíg hát nem voltunk egy jó gazdag család, és én megmondtam akkor, én tudja, hogy 4-es leszek. És akkor mindenki röhögött egyet. Voltunk többen cigányok, 46-an voltunk egy osztályba. 46-an? 46-an. És ez mind fiú. És ott is azért voltak olyan, hogy volt egy Hankó Erika nevezeti osztályfőnöknőnk, ilyen hasonló volt, mint te, komolyan. És valahogy olyan jó lett, hogy pártfogolt. És odajött is mondta, de mi akarsz te 4-es lenni? Hát én azért szeretnék, mert legalább ruhát vagy cipőt tudom menni, és vissza tudok járni iskolába. Mert volt, mikor elkezdtük szeptemberben az iskolát, és ugye karácsony előtt mentünk haza, mikor jött a téli szünet. Hazajöttem, sokat volt, hogy nem tudtam visszamenni, mert nem volt pénzem. Egyszerűen 100 forint volt mondjuk a jegy, akkor nagy pénz volt, de hát is ezek. De az, hogy a megkülönböztetés már ott is megvolt. Volt egy tanárnőnk, egy matek tanár, sose felejtem, másodikban csináltunk a Pitagorasz tételt, pont beteg voltam, 2 évig nem voltam suliba. Volt 2 kis kölök, mondom, hogy segítsetek. És azért már akkor is egyedül 4-es dolgozatot írtam, úgy, hogy a Tibi is magyarázta, hogy egy hibával. És a 46 gyerek közül nekem lett egyedül 4-es. Tehát nagyon nagy dolgok voltak akkor. És akkor visszaadták ugye a dolgozatokat, egy szorzást elrontottam. Azt mondja, adhatott volna 5-öst is, hanem a cigány csinálja. Tehát ez ami most is jön ki, a mai rendszerben is sajnos, hogy egy cigány gyereknek 3-4-szer többet kell mutatnia, ugyanúgy mostani munkába is, mert mi elmegyünk dolgozni, nekünk 3-szor annyit kell dolgozni, mint bármelyik magyarnak. És nem vagyunk megbecsülve. Tehát nem tudják, hogy a cigány nem azért, Tibi jól, nem azért, mert buta. Ez így nem igaz. Azért, mert nincs segítség. És itt vagytok tik, hogy most lányom is mondta, hogy közel követem a munkásátokat. Hát igen, a civil szervezeteket nagyon-nagyon. Ha nem lenne mai napig, ott maradnak a cigányok. Mert amit ti műveltetek Bagon, ezt mondtam már Tündének is, ez valami csodálatos dolog. Hát igen, csak szerintem pont ezért erről már sokat beszéltünk az a része, hogy ez a civil szervezeteknek a feladata. És közben mindig visszatérő téma, mind a kettő az is, hogy nincsen segítség, de hogy milyen fontos lenne a támogatás, és az is, hogy közben meg nagyon sokszor itt, amit megkülönböztetésnek mondtuk, hogy többet kell teljesíteni, többet várnak el, ezek is eddig majdnem minden beszélgetésben igazából visszatérő témák voltak, ami azért nagyon, nagyon elgondolkoztató, hogy azért ezzel most lényegében pont ezt mondjátok, hogy itt a rendszernek, az állami iskolának része lenne az, hogy támogatni, több segítséget adni, akkor mennyivel jobban lehetne, hogy nem azt érzik az emberek, hogy még többet kell nekik teljesíteni. Igen, csak az államokkal mindig, tehát a régi rendszerben is, a kommunista rendszerben is ez volt a probléma. Minél butábbak az emberek, annál jobb. Most ebben a rendszerben megint minél butább egy ember, és a cigányt nem fogjuk fölhúzni már csak azért se. Hát akkori rendszerben ugye, mert mindig megbélyegzett. A cigány mindig megbélyegzett. Ha lopott, ha nem lopott. Tehát volt olyan, amikor elmentem, végeztünk, tehát ami nagy dolog volt úgy akkorában, hogy cigány sose végzett 8 iskolát Zsámbokon. Egyedül én. Tehát azt mondhatnám, hogy remélem büszkeség, hogy úttörő. Tehát egy úttörőnek. És ezt a magyarok nagyon észrevették. Azért nem értettem mostanában is egyet ezzel a rendszerézével, hogy a cigány csak a cigányra szavazhat, és a magyar nem szavazhat. Ezelőtt nem volt ilyen. Mert engem tehát nem a cigányok, hanem a magyarok. És úgy lehetett törekedni fölfele. Maradjunk még egy picit itt a korai éveteknél, iskolai rendszer. Mi volt az a pont? Mikor éreztétek azt, amikor
már, hogy az iskola már nem fér bele az életetekbe, és mondjuk el kell menni dolgozni. A szegregátumban felnőtt férfiak, fiúknál nagyon hamar megjelenik az, hogy családfővé kell válniuk, eltartani a családot. Nálatok ez mikor jelent meg, hogyha ez itt megjelent a ti éveitekben? Én úgy emlékszem, hogy apám dolgozott a Gödöllői Agrártudományi Egyetemen, kocsikísérő volt, vagy segédmunkás volt, és nyári szünetbe ugye több magyar gyerek elmentek nyaralni, pihentek, lazultak, én elmentem dolgozni. Már hatodikos koromban. 12 évesen, én is csak nyári időszakos munkára vettek föl, és amikor visszamentünk suliba szeptemberben, mindenkinek kellett mondani, hogy ki merre járt nyaralni. Nekem mindig hazudnom kellett, sajnos. Mindig hazudtál, hogy nem Igen. mondtad el, hogy dolgoztál. Ugye mindenki azt mondta, itt nyaraltam, ott nyaraltam, és akkor én meg mindig azt mondtam, hogy én meg nagymamámnál voltam, itt voltam, ott voltam, de nem volt igaz, ugye én dolgoztam. Meg ugye nem tudom, ez szégyen vagy nem szégyen, de szerintem nem vagyok egyedül, vagy nem voltam egyedül. Nyári szünetekbe, iskolás szünetekbe ugye egy csomó gyerek mindenki elmegy nyaralni, aki megtehet, ugye nem cigány gyerekekről beszélek, valószínűleg ugye egy cigány gyerek sem ment el akkor nyaralni. Mi nekünk úgy ment el a nyár, hogy vagy dolgoztunk, vagy téli tüzelőt úgy hordtuk be vállon. Úgy mentünk el, apámmal emlékszem, mi szalmúcáztunk, apám gombázott, visszafele meg fát hoztunk. Szóval így nekünk ez volt a nyári szünet, hogy dolgoztunk magyarul. Azért télen ne fagyjunk meg, azért hordtuk vállon be a fát. Ez volt gyerekkorunkban, nekünk ez volt a nyári szünetben a nyaralás. És volt olyan barátod, akinek elmondtad? Tehát volt az osztálytársban barátod, szégyeltem aki mindig. tudta? És nem is beszéltél, vagy nem is volt olyan kapcsolatod egyetlen Volt, osztálytársad? mind magyar barátom volt gyakorlatilag, alig volt tényleg a telepen olyan ember, többet töltöttem velük, de nem tudtak ezt róla. nem tudtam, nem mertem elmondani, hogy nagyon sokat gondolkoztam most, hogy megkérdezed, hogy elmondom, hogy mint a kis bicebóca, nem tudom, hogy emlékeztek rá, amikor mi volt, ő elmondta a történetét. Én nagyon eszembe volt akkor, hogy egyszer kiterítek, hogy én nem nyaralok, én nem járok tényleg sehova a nyári szünetbe, én dolgozom, meg fát hordok, meg nem tudom, mennyi munkánk van, ugye haza kellettünk télen, nem úgy volt. Na, lassan összeszedem merretek, hogy a telepen élő gyerekek, ahogy mi voltunk, nekünk nagyon nehéz volt. Iskolából hazajöttünk, akkor téli időszakban nekünk fát kellett vágnunk, el kellett mennünk tüzelőért, el kellett vágnunk, szóval utána a tanulás. Szóval így nagyon nehéz volt nekünk. Ugye a szüleink iskolázatlanok voltak nekem is, és hazajöttem, egyedül kellett tanulnom. Nekem nem volt segítségem, hogy kit segít be, úgy, mint most 10 éves lányunk van, tök szuper okos kislány, mi segítünk neki, sokszor nem értjük mi sem, aztán mindegy. Majd ide visszatérek egy példára, Palmirár, jó? Volt egy dolgozatírása, 4-es kapott a Palmira, és nem volt megelégedve, és nekünk így felháborodtan, ez most volt idén, ha jól emlékszem, hogy ő ezzel nem elégszik meg, ennek 5-ösnek kellett volna lennie. És mondom a lányomnak, hogy biztos vagy benne, és akkor elmagyarázta, hogy miért kellene, hogy 5-ös legyen, és figyelj, nincs ezzel baj, menj oda a tanárhoz, mondd meg neki szépen, hogy te nem értesz egyet, hogy nézze meg, nem tévedett. És úgy emlékszem, hogy oda mert állni, és akkor megkérdezte az osztályfőnökét, hogy ő ezzel nem ért egyet, hogy nézze meg még egyszer, hogy nem tévedett. És tévedett a tanár, kijavított, és meg lett az 5-öse. Szóval itt már volt benne egy kis erő, vagy nem tudom mi, hogy megmerte ki. Én nem mertem megkérdezni soha akkor gyerekkorban. Na, hol tartunk még? Mi volt a kérdésed még? Ja, Meló, mikor váltunk le? Oké. Apám Gödöllőn dolgozott az egyetemen, ahogy mondtam, és 28 évet dolgozott egy helyen. Az teljesen jó, szép dolog volt akkor. Volt egy balesete, jól tudom, meg egy műtéte, és utána le kellett százalékolni, már nem állhatott be munkába. Akkor én úgy emlékszem, hogy már 7-es koromban itt lettek ezek a kis bukások valószínűleg, hogy nekünk már akkor el kellett menni az iskola mellett dolgozni. Nyilván alkalmi munkák, de nagy álmom még az autószerelés volt. Miért kellett elmenned dolgozni az iskola mellett? Az előbb mondtam, hogy apám nem dolgozott akkor, és akkor ő volt a családfenntartó, anyám nem dolgozott, apám 1 évig nem kapott sehonnan pénzt tényleg. Ez a Herce utca, ez a
Amíg elintézik a rokkantsági nyugdíjat, így van, onnantól azt hiszem, hogy 1 évig sehonnan nem kaptunk pénzt. És anyukád nem dolgozott? Ő nem dolgozott, és sehol nem volt. És mi az, amiért anyukád nem dolgozott? Hogy ez, hogy... Nem tudom, ő mindig ilyen háztartásbeli volt, vagy soha félt elmenni dolgozni, vagy nyilván abban a rendszerben sehol nem tudták volna alkalmazni, nem tudom. Mert neki hány osztálya volt? Semmi, nincs. Tehát egyáltalán nulla? Nem tudott, így van, apám se. Tehát nem tudtak se írni, se olvasni? Semmit. Anyukád nem dolgozott, és ezért neked 7. osztályos korodban lényegében családfenntartói Hát akkor szerepbe. már azt töltöttem be, így van. Mert te voltál a legidősebb fiú a családban? Nem, a bátyám ott volt, de annak meg már volt családja, jól tudom, Albinak. Talán. Szóval már ott kezdődött a kérdésed, ez volt, ugye, hogy mikor váltunk le, így van. Igen. Hát ugye én meg, amikor vége, hát hazajöttem másodikból, majd visszamegyünk, hogy a mezős gépszerelő a 3. osztályt letenni, és akkor Faterék, hát ő is egy segédmunkásként dolgozott, hát egy ilyen XXS barkaszokkal jártak Balaton Széplakra dolgozni, hát akkor menjek én is. Elmentem. És akkor vége lett a nyári munkának, közben visszamentem ugye a TS-be, már akkor meg volt a jogsi, meg volt ez, meg volt az, és onnantól kezdődött az egész. Még összejöttem ugye az asszonnyal, de hát őt nem igen akarták elfogadni. Ez hány éves korodban volt? Csak 18. Te 18 éves korodig dolgoztál, iskolába jártál? Igen. Tehát adnak lehetőséget a cigánynak, igenis tud. Nekem mindig az volt, ugye egyszer tartottam Dabason egy előadást, mondjuk a török vészből, a mácsi vészből, és a posta ügyi szakközép leány kollégium volt a testvérosztályunk, mert akkor léteztek még a testvérosztályok. És az, amikor egy olyan 5-600 ember elé kiáll egy cigány gyerek, fiatalon, és egy előadást kell tartani valamiről. Kösz. Komoly zakóba, lilába. És nagyon nagy dolgok voltak már ott. Tehát igen, az, hogy tanulni. Mert akkor is értem, hogy minden állam az, hogy tanulni, csak nincs lehetőség. Ha lenyomnak. Ja, igen, ugye, igen, el szoktam mondani azt, hogy nálunk apu nyomta, te nyomtad mindig azt, hogy így menjünk tanulni, ez az, ami előre visz. Ugye ott Balgon is nagyon sokaknak nincs végzettsége, akár az én korosztályomnál is, és így szerintem ez volt az a pont, amikor így 8. után így alap volt az, hogy akkor mi elmegyünk középiskolába. Bocsánat, neked 4 osztályod van? Nem. Én egyetemre járok. De jó neked. Csak azért nekem az olyan érdekes, ahogy ezt mondjátok, hogy igen, min tud múlni, és igazából ahogy te beszélsz, hogy mennyire fontos a tanulás, igazából nekem most itt kapott arcot, amit Tünditől már nagyon sokszor hallottam, hogy igen, egyébként, de nekem apu mennyit mondta, és hogy nekünk a testvéreimmel nem volt kérdés az, hogy a 8-at befejezzük, vagy nem fejezzük be, és hogy megyünk tovább, de hogy az, hogy meddig tovább, az volt, ami inkább a kérdés, és hogy nálad is igazából ez most olyan, ahogy mondod, nagyon nehezen rakom össze a fejembe, és képzellek el gyerek vagy fiatalként egy szakiskolában, miközben a Mohácsi vészről előadást tartasz a lila zakódban. és hogy valahogy pont ez, hogy ami nekem azért egy veszőparipám szokott lenni, hogy meddig juthat el egy cigány gyerek, és hogy mit nézzünk ki belőle, akár az iskolába, vagy később, pont, hogy mennyire okos vagy nem okos, és hogy miért a szakma, és hogy olyan érdekes, hogy te is azt mondod a gyerekeidnek, hogy tanuljatok, de valójában nem nyílik ki ez a lehetőség azon túl, hogy szakma. Igen. Az, hogy most ugye Tündi is mondta az előbb, hogy meg a Vejkó is egyetemre. Hú, mekkora jó dolog. Hát a mi időnkben ezt így fölajánlották volna. Hát akkor lehet, hogy soha nem lett volna gyerekem, például. Itt van a lányom is, meg a vejem is, ugye, most ilyen idős, 30-valány éves korukra egyetemre jár. Hú, de jó dolog. A Sipit
tőled akartam még kérdezni az, hogy hogyan alakult neked itt a 7. osztály után? Ugye ott akkor ilyen 13-14 éves lehettél. Hogyan tudtál elhelyezkedni? Onnantól kezdve akkor így már igazából te akkor beálltál a munkakeresés, munkavilágába, családfenntartás, és onnantól kezdve te dolgoztál. Nem, bocsánat, mondjad. Nem, és közben, hogy így a család, az a család alapítás, az így nálad mikor jelent meg? A saját család alapításon? Igen, igen. Akkor, mikor még apám lerobbant, ilyen ha 7-es lettem körülbelül, így van, ha jól emlékszem, és akkor nem bejelentett munkahely, nyilván akkor nagyon sok volt a fekete munka, ugye ilyen alkalmi munkák voltak, hétvégén, nyár van, ugye esténként, nagyon csomó helyre lehetett menni. Még emlékszem, még pici gyerek van, nem tudom hány éves voltam, mezítláb messzelen mentem, magam volt egy fuvaros, lovaskocsival, még arra emlékszem, és azt tudom, mennyi pénzt adott, elmentünk Szenetlapától, meg nem tudom, mint akkor divat volt, ilyen lovaskocsival volt a fuvarozás. Én nem tudom, tényleg arra emlékszem, hogy lovaskocsin ültem, és akkor a lapát volt, hogy el se bírtuk, és ott birkóztam lapáttal, de elmentünk dolgozni. Ott kaptunk valamennyi kis apró pénzt, nem tudom mennyit, és vittük haza. De az még utána. De mindig volt ilyen alkalmi munka, amikor be lehetett ugrani, amikor elmentünk dolgozni, nyilván olyan időszak volt, akkor hiányoztunk az iskolából, arra emlékszem, hogy sok volt a hiányzásom. Ezek miatt részben meg azért, hogy nem voltak meg azok a dolgok nem voltak meg, ami az iskolához kellettek, például olyan tornafelszerelés, mindig hazudnunk kellett például. Tényleg ez is durva, hogy nem tudták megvenni a tornafelszerelést, és mindig hazudnom kellett, vagy nem mentem be ez miatt, már utána szégyeltem magam, eltelt bizonyos nap, nem volt tornafelszerelésem, és akkor mindig hazudtam, otthon hagytam, azután meg már a szégyen, vagy nem tudom, mi volt, hogy valamilyen nem mentem be dolgozni suliba. Csak ez nagyon, nagyon fontos szerintem, amit mondasz, mert szerintem ez is pont hogyan ítélnek meg egy cigány gyereket, és azért itt most úgy beszélünk, mint hogyha ez már így régen ez volt, de hát ma már milyen jó a helyzet, és minden rendben van. És azért szerintem azt nagyon fontos látni, hogy igen, vannak gyerekek, akik már jobb helyzetben vannak cigányként, ki tudnak állni magukért, de azért szerintem ez, amit mondasz, hogy szégyen, hogy nem meri elmondani, hogy egyébként nem tudják megvenni adott esetben, vagy nem meri elmondani, hogy otthon mi történik akár, és most, amit a designer drogokat is egy picit így behozom, hogy milyen problémák vannak otthon, és akkor ez lesz belőle, hogy egyszer csak nem kezd el eljárni, szégyelni, és valójában az, hogy mi játszódik le a gyerekben, mi az, ami ahonnan érkezik, és amilyen nehézsége van, ebben igazából teljesen egyedül van hagyva egy gyerek azzal, hogy megküzdjön, és utána kiesik az iskolából, és nem lesz végzettsége. És azért ma is nagyon sok gyerek van cigánytelepeken végzettség nélkül. Amit látunk nem romaként, nagyon sokszor az nagyon, nagyon más, mint amit romaként érez valaki, és én például nagyon sokat tanultam Tündétől, akkor, amikor elkezdünk arról beszélni, hogy romaként valaki mit érez meg, vagy mit él meg egy adott helyzetben, amit nem romaként, én azt gondolom, hogy segítség, vagy jó, ha beszélünk róla, de valójában nem mindig tudom jól, mert hogy nagyon máshonnan jövünk. És amíg ezek szerintem nem tudjuk meghallani egymás hangját ebben, hogy mit is érez igazából valaki, mi játszódik le benne, mi az, ami szégyen, és mi az, ami siker, erről is nagyon sokat beszéltünk már, addig nagyon nehéz valódi segítséget adni, és akkor ezek utána így gyűrűznek tovább. És azért én azt gondolom, hogy nem romák, nekünk kell megtenni mindig azt a lépést, és azt, hogy akkor igen, egyébként. Ezzel hozzászólok, bocsánat, amire én még emlékszem, hogy tényleg én szégyeltem azt, hogy én cigány vagyok. És ezt most is megélem sajnos. Akkor egy csendes kis visszahúzódó gyerek voltam, akkor most meg nem. Kinőttem 8 éves koromban, de nem baj. Ez vicc volt. Akkor tényleg gyerekkorban most kérdezem meg, hogy miért kell szégyelnünk azt, hogy mi cigány származásúak vagyunk. Miért kell úgy élnünk, hogy szégyeljük magunkat, hogy honnan jöttünk. Ezt én megéltem gyerekkoromban, hogy mindig úgy félretettek, hátratettek, attól függetlenül, hogy nem bántottak tényleg legalábbis, de nem voltam rossz gyerek, csendes, okos, jó gyerek voltam. Mindig arra emlékszem, hogy magatartás, szorgalom, mindig jeles volt. Ezek jók voltak, hogy
Ezzel nem volt probléma. Igen, csak de mindig most akkor is, jó a gyerek, ha csendes, és nem, hogyha olyan. És akkor ugye az, ami kijön és sokat ebből a gyerek, visszamenve a gyerekre, amikor az embernek a lelkét bántják. A lélek az nagyon sérülékeny. Sokat voltunk úgy, és akkor ismerek egy jó pár kis cigánygyereket is, hogy inkább adjon egy nagy pofont, csak ne tapossa meg a lelkét. Mert az nagyon nehéz. Az a pofon, a seb az begyógyul, de a lélek nagyon nehezen. Sokan így a saját kis burkonkból látjuk a világot, az életet, tehát hogy így nagyon sokszor az nem is a rossz szándék, meg az előítélet van, akár egy pedagógusban sem, csak egyszerűen ő nem éli meg, nem látja. Most is, amilyen reakciókat kapunk akár egy-egy embertől, hogy ők nem gondolták volna, hogy így élnek emberek, mert hogy nem ez a normális, nem ez a norma, nem az, hogy nem tudom, cipőt kell cserélni a nővéreddel, hogy el tudj menni iskolába. Normál esetben mindenkinek van egy cipője, hogy el tudjon menni iskolába, tehát hogy így nem gondolnak abba bele, hogy van valaki olyan helyzetben, hogy igen, neki a minimum az így nem adatott meg. Tehát, hogy így, és szerintem ezért fontos az, amiért most itt ülünk, meg amiért csináljuk, meg így nagyon sokak munkája is, hogy ezt így megmutassuk, hogy van ilyen is, és szerintem ez az, amivel így elindíthatjuk a változást. Tehát, hogy így, és így bennünk is egyébként, amit mondtál is, Sipi, hogy így szégyeljük sokszor azt, hogy cigányok vagyunk, vagy szégyeltük, hogy így ezt így felvettük magunkra régen. Elindult valahonnan az, hogy a cigány, ugye, hát nyilván itt Magyarországon kisebbség. Bocsánat, hogy ránk rakták inkább. Vagy ránk rakták, de mi meg így szerintem így elfogadtuk. Mert hogy így valahogy így sokan vagyunk így azzal, hogy nem tudunk ebből kitörni a kisebbségérzetből, vagy az, hogy így elfogadjuk azt, nagyon sokaktól hallottam, hogy így, hát nem tudom, én szakmunkás eddig tudok elmenni, és akkor így, nem tudom, érettség, egyetem, hát én cigány vagyok. Én nem gondolkodom ilyenbe. Tehát, hogy így ezt nekünk is át kell magunkban törni, és igen, nyilván a többségi társadalomnak nagyon nagy felelőssége van ebben, de hogy így hogyan tudunk ebből a kis burokból mindannyian kijönni. És nagyon sokszor éreztem azt, hogy nem volt nagyon más, amit kellett csinálnom, csak egyszer hinni valakiben, aki még magába se hitt annyira, mint amennyire én azt gondoltam, hogy hát én hiszek abba, akár Tündinél Jézusom, hány év volt, amikor beszéltük, hogy de hát le tudnál érettségizni, mennyire jó lenne, ha megtennéd. És amit mondasz egy picit, hogy hány év kell ahhoz, hogy te elhidd magadról azt, hogy mire lennél képes, ha igazából soha senki nem abban erősített meg, hogy valójában te ezt el tudnád érni. És most tőletek igazából egészen hasonlóakat hallok, hogy igen Hát tudod, ez így felnőtten is, általában, Tündi is el tudja meg, ugye, Tibor is el tudja mondani, általában, amikor Bagra is kerültem, jogsim volt, összeszedtem egy csapatot, és elviszem őket dolgozni. Tehát ki akartam emelni, akik akarták, voltak sokan. Hál' Istennek mindig volt, aki dolgozott. Jöttek és csináltuk a dolgainkat. De azért képzeld el, azért most 36 éves munkaviszonyom van. Most van az utolsó években olyan, hogy elment, mert mindig az jött, például telefonáltam egy szombati nap, van 2 kőművesem, 3 segédem, kisebb szerszámokkal, stb. Szeretnénk jelentkezni. Hú, mikor tudtok kezdeni? Már is, hát hétfőn tudunk kezdeni. Hétfőre oda megyünk, és akkor kiderül, hogy ti nem az idén barnultatok, azt nem mondtad a telefonba. Tehát egy felnőtt emberrel megtörténik ilyen. Akkor gondolkozunk egy gyerek eszével, hogy ő mekkora bántást kap. Most utolsó 36 év után el tudom mondani, hogy van egy jó, most már 9 éve vagyok egy helyen, és ez mindig 36 éven keresztül ez összejött. A cigányok úgyse tudnak semmit, ezek nem érnek semmit. És ez mindig úgy összejön, és még tenni rá, még tenni rá, még tenni rá. Ahol most dolgozom egy gépészet csoportnál, soha nem dolgozott cigány, én vagyok az első, aki ott dolgozik. Ott vagyok 9 éve. És megbecsülnek. Most itt van a Tibor, beszélgettünk, hogy ő is elment. Testvérével dolgozott, csak elment ő is. Hogy ő már gyerekkor óta erre vágyott, hogy legyen egy családiasú hang. Nem úgy megyünk be munkába, hogy már megint menni kell a francba, hanem föl kell az ember, és akkor bátran bemegyek. Igen, jó hely. Nem a munka érdekes, mert most is, ahol én dolgozom, meg szerintem 3-szor annyi dolgozok, mint aki szakmunkás. De azt, hogy annak fehér a bőre.
Hát meg amit mondasz, hogy ez a megbecsülnek, és hogy úgy értéketeknél kezelnek. És most már leírta az ember, hogy Itt lehet beszélni a munkáról is? Mondjad? Itt megbecsülnek, hogy mondja Zoli, így van. Látják, hogy akarok dolgozni, amit leírtam az önéletrajzba, tényleg ott 100%, semmi hazugság nem volt, ezt be is bizonyítottam nekik, hogy úgy van, ahogy amit leírtam. Megbízható vagyok, tanulékony vagyok, kezelhető vagyok, szóval fogékony vagyok különböző szakmákra. Itt felajánlották azt is például, hogy ha úgy érzem, úgy gondolom, akkor elküldenek, ha azt mondom, hogy kell papírról, a szakmáról, hűtés szakmáról, akkor elküldenek és kifizetik. Mert látnak bennem fantáziát. Nem lát, itt az, hogy megerősítenek abba tényleg, hogy hiába cigány vagyok, de akkor is örülnek, megbecsülnek. Ez egy jó leső dolog, nem pont fordítva, azért küldenek el, mert cigány vagy, és te nem tudsz semmit. Itt látják tényleg, hogy cigány vagyok, dolgozni akarok, becsületes vagyok. Igen, lassan most már az adásunk végéhez közeledünk. Nekem egy kérdésem lenne még a Sipihez igazából, csak így apunál így beszéltünk arról, hogy mi az, amit ő ezekből a tapasztalatokból, itt az iskolás éveiből így továbbadott a családnak. De tökre érdekel az, hogy így Sipi, mi az, amit te így a családnak próbáltál így továbbadni, vagy hogyan jelent meg itt az iskolai támogatás, vagy mondtad, hogy a Palmirával tanultok sokat, hogy így, hogy így hogyan maradt meg benned ez így már apaként? Ugye nekem van még 5 lányom, Igen. volt egy vállásom, és az összes... Elmondod, hogy hány évesen lettél apa először? 17 évesen kerültem össze, volt élettársammal, és 3 év után 20 évesen lett, 21 évesen lett azt hiszem gyerekem, az első gyerek. Én mindegyik gyerekemnek elmondtam azt, hogy a tanulás legyen az első. Mindenkinek legyen meg a 8 iskolája, anélkül meg fogtok halni. Szóval nem tudtok talpon maradni. Mondtam akkor még szerintem példákat is, nyilván visszafelé mentem a szülőknek, hogy ők nem tanultak, valami nem tudom, hogy miért nem tanultak, lehet, hogy nem volt segítség, hogy nem tudom, miért nem mentek, de az, hogy nekünk sikerült nagy nehezen, hogy az oktatás, hogy milyen, most szerencsétek volt, hogy valamilyen formában azért mi már tudunk segíteni nektek, mert ha már mi jártunk iskolába, akkor tudunk valamit. De én mindenkinek ezt adtam át, hogy az életben tényleg a becsület, az iskola, hogy tanuljatok úgy, hogy neked is az apád, hogy kell átadni. Nem az, hogy ne menjetek iskolába, az, hogy tényleg az iskola egy fontos dolog, hogy legyen meg mindenkinek az iskolája, menjetek tovább tanulni, csak sajnos ők is, hogy meg lett mindenkinek elvileg a 8 iskolája, elbalagott mindenki, hál' Istennek. Azután, hogy az állam nem segített nekik a továbbtanulásba, ugye én nem tudtam anyagilag őket finanszírozni, sajnos. Itt már megint itt van, hogy kiestek a kosárból, úgymond. Ha én nem tudom, mint szülő támogatni őket, hogy menjetek tovább tanulni, ha az állam se, miért, hát akkor az állam, hogyha felkarolja őket, vagy segít az állam nekik tovább tanulásba, akkor gyakorlatilag van esélyük, lett volna esélyük tényleg mindeniknek, meg nekem ugyanúgy, meg többi cigány gyereknek is gyakorlatilag, hogyha az esély megvan, a támogatás, hogyha megvan, aki akar, vagy akiben van valami, aki akarja, inkább azt mondom, akkor kapja meg azt a segítséget tényleg. És azt hiszem, hogy ezt innen fogjuk folytatni, mert hogy egy csomó téma van még, amiről azt hiszem, hogy jó lenne, hogyha tudnánk beszélni, de most letelt az időnk. Ugye nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok, és mindenképp keressünk egy alkalmat, és folytassuk, mert még itt a család, a munka, és még egy csomó izgalmas olyan téma van, amiről jó lenne, hogyha tudnánk beszélgetni. Köszönjük. Köszi. Köszönjük sok minden szépen. van még, amit nem tudtok, így van.